sejtek osztódnak normál körülmények között is, akkor a kromoszomák végén vannak ilyen úgynevezett telomérák, amelyekből minden sejtosztódás alkalmával letörik egy-egy aminósav darab. Ezután már annyira elkopik ez a DNS lánc, hogy utána már nem is történik sejtosztódás. Tehát ez az öregedésnek a lényege. Na most, ha ezeket a letört kis farkakat vissza tudjuk rakni, akkor egyrészt lassítani lehet, másrészt pedig meg lehet állítani az öregedést, még normál sejtek esetén is. A DNS, az ugye a dezoxiribonukleinosav, az egy aminosavakból fölépülő, tehát peptidektől fölépülő spirál. Csak ennek van egy meghatározott peptid szekvenciája. Ugye a peptidek azok olyan aminosavak, olyan fehérjék, amiket vagy a szervezet előállít, vagy pedig olyanok, amelyeket nem tud előállítani. Amiket elő tud állítani, azt a táplálékainkkal visszük be, hát ez az, ami nem fog menni, mert ugye a stressz, meg ez a fertőzött környezet és aminosavakat ugye nem tudjuk megfelelőképpen pótolni. A peptid az tulajdonképpen egy fehérje, egy aminósav láncolat. Ugye van, hogy rövid láncú, hosszú láncú, tehát az azt szerint változik, hogy hány molekulát kapcsolnak össze. Na most, hogyha én ezeknek a bizonyos teloméráknak a végére vissza tudom ragasztani, úgymond, ezeket az aminósav sorrendeket, ez meghatározott sorrend, tehát megvan az, hogy adenin után guanin, guanin után citozin, citozin után triptofán, tehát ez úgy következik, mint ahogy egy házat építünk, vagy egy legót építünk, úgy következik egymás után, és ha ezt a láncot vissza tudjuk építeni, akkor egyrészt a sejt nem öregszik, tehát öregségében nem fog elpusztulni, másodszorban pedig normális funkcióban marad, tehát ugyanúgy tudja folytatni az anyagcseréjét, mint akkor, 10 évvel ezelőtt. De ez még nem elég. Hogyha visszaállítjuk a sejtnek a normális DNS állományát, akkor ennek a sejtnek ahhoz, hogy normálisan tudjon működni, további olyan tápanyagokra, méghozzá tápanyagokra, nem élelmiszerekre van szüksége, amely mellett ez a sejt nagyon tökéletesen tud funkcionálni. Tehát ezért találták ki a táplálék kiegészítőket mellé, hogy azért még bizony be kell vinnünk azokat az anyagokat, amelyekkel ez a sejt nagyon jól fog tudni működni. Azt szoktam mondani, hogy ha megjavítjuk egy autónak a motorját, akkor ahhoz még benzint, meg olajat, meg nem tudom, hogy mi mindent is kell tankolni, hogy az tökéletesen tudjon működni. Tehát itt van a lényege az egésznek, hogy megjavítjuk a motort, és hozzá megfelelő táplálék kiegészítőket adagoljuk. Na most, én azt is szoktam mondani, hogy van, aki ragaszkodik a saját kis táplálék kiegészítőjéhez, mert hogy ez neki bevált, és hogy ő ezt stb. Én nem azt mondom, hogy mindent ebből a rendszerből kell megvenni. Ha valaki meg van elégedve az ő kis táplálék kiegészítőjével, gondolok itt gránátalmára, gondolok itt aszályra, gondolok itt fekete áfonyára. Ha ezeket ő jónak tartja, akkor szedheti nyugodtan. Az a lényeg, hogy valami pluszt azért be kell vinni, mert magától semmi sem működik. Mint ahogy az autó sem gurul, ha nem teszünk bele üzemanyagot.